Újabb csodálatos hírek láttak napvilágot a Volkswagen tervezett gyárbezárásai kapcsán. Ugye jelenleg két gyárról van szó Európában, ez a Dresdai és az Osnabrücki gyár. Kik az érdeklődők? Hát nem más, mint a kínai gyártók, amelyek azt mondták, hogy figyelj, egy gyárat bezárni, az költséges, macerás dolog, de hát mi szívesen megvesszük, és gyártunk ott helyben Németországban kínai autót, és ezzel még a vámokat is, a büntető vámokat is kikerüljük. Ez már ugye nem az első lépés és első hír annak kapcsán, hogy az európai autógyártók a 2025-ös évet alaposan meg fogják szívni. Ugye a 2025-ben érvénybe lépett és szigorodó CO2 normák kapcsán előállt közel 15 milliárdos büntetés is próbálják elkerülni valahogy. Ennek kapcsán a Teslával léptek többen szövetségre, melynek eredményeképpen a Tesla állítólag akár 1 milliárd dollárt is kereshet az üzleten. Szóval, hogyha így alakulnak a dolgok, akkor úgy néz ki, hogy sikerül a Teslát egy kicsit feltőkésíteni, és két Volkswagen autógyár lehet, hogy a kínaiak zsebébe.